nem igaz! A fenébe, én ezzel nem fogok szerepelni! De ciki, ilyen dedós verseket! Az semmi! Ezek meg olyanok, hogy miközben előveszem, elalszom közben. Márpedig ezeket kell előadnunk, ha tetszik, ha nem. Különben az ofő megnyúz minket. Na itt az egyik. Nemes nagy Ágnes. Jézusom! Utoljára az óvodában kellett tőle verset tanulni. De hiszen most is a bekelem műsorba, vagy nem? Vagy az öregek otthonába? Hova? Mi? Most mit nézek rá, Pip Barbie-nak írtam SMS-t, amikor kiosztották a verseket. Figyeljetek, hogy mit láttam. Elmondhatom, de jobb lesz, ha lerajzolom. Megláthatod te is velem, csak nézd a jobb kezem. Ez tényleg óvis? Várj, figyelj, hogy tetszik? Amit láttam, megmutatom. Rajta van a mobilomon. Nézd, csak elég egy gomnyomás. Csodás a digitalizálás. Ez itt a ház, ez itt a tó, ez itt az út felénk futó. Ez itt az akác, ez itt a levél, ez itt a nap, ez itt a dél. Ez itt a panel, ez itt a beton, ez itt a bátyám a betonon. Fellakunk a 8. Ez parkoló, Skoda, Lada, két lebloki aló Lala, szereti a szomszéd Lala. Ez a borjú itt, alóból fű, hasát veri a nyári fű. Ez itt a virág, ezer, ezer, ez a sötét a gyalogszeder. Ez itt szemét, van mindenütt, üvegcserét, mint színezüst, villog bakusz, ha napkisüt. Ez itt kutya, kicsi, kehes, póráza szűk, egy méteres, kövön kutya foltot keres. Ez itt a szél, a repülés, az álmodás, az ébredés. Ez itt a gyümölcs, ez itt a madár, ez itt az ég, ez itt a nyár. Ez itt akár aszfalt között, nem ültetett, nem öntözött, panelba őbe költözött. Tarka ruhák, velük kötél, aggatjuk, ahogy kifér, így látható mindenkiért. Ez konténer, rajta verév, ez szürke ég, a teljesség. Majd tél ezt előveszem, ha hullahó nézegetem. Nézegetem, ha hullahó, ez volt a ház, ez volt a tó. Otthon ezer képet lövök, s a Balatonra lejövök, mindenkinek megmutatom a világot mobilon. Júj, ezt szeretem! Figyeljetek! De szeretnék gazdag lenni, egyszer livas ültet enni. Jó ruhába járni, kelni, 5 forintért kuglert venni. Míg a cukrot szopogatnám, új ruhámat mutogatnám, dicsekednék fűnek, fának, mi jó dolga van Attilának. De szeretnék szegény lenni, egyszer sült levegőt enni. Rossz ruhába ülni, állni, s 5 forintért kiabálni. Míg a levegőt koptatnám, foltjaimat mutogatnám. Elmondanám a világnak, nincsen pénze anyukámnak. De szeretnék korán kelni, sóskával spenótot nyelni, jéger alsót, sapkát venni, szülői szidást viselni. Amíg nekem prédikálnak, felveszem a jégergatyámat. Így aztán fűfa látja, milyen frankó jégergatya. Ez óriási! Ezzel a versen nyertem szavaló versenyt 5. Figyeljetek! Mondjad! Figyeljetek! Mondjad már! Petőfi Sándor, Szeged Szeggel. Jaj, a hátam, jaj, a hátam, oda van! Szomszéd bácsi kiporolt a csúfosan. Átkozott a göcsöltös hüttyös somnyele, melyel engem oly pogányul csépele. Ettől tudjál jönnek a kis kökök. Most ne sértődj meg, de tényleg, figyelj! Jaj a gépem oda van! Mert egy vírus összerágt a csúfosan! Átkozott az internetek istene! Átkozott a falnak minden kábele! Miért is a tudás? Benne laptopod! Miért van Isten? Így is mindent megkapok! Most a vírus megtanított arra is, az sincs mi van, hiszen könnyen változik. Átugrottam a plánkon a gépbe, az enyém a vírustól megvédem. Bent a világ, folyékony, mint az álom. Ha belépek, a gonosz megtalálom. Én teremtőm, ki formálta el vírust. Büdös és zöld, akár egy krokodílus. Ez nem monda, messze mászik, partra jön. Akkor átrúg, majd beszakad a képernyőm. Na, ezzel bár fújják a kis csókák. Ismeritek még a bóbitát? Énekeljük el! Bóbita, bóbita táncol, körben az angyalok ülnek,
Békahadak fuvoláznak, sáskahadak hegedülnek. Bóbita, bóbita játszik, szárnyat igéz a malacra. Ráül, igé neki csókot, röpteti és kikacagja. Bóbita, bóbita épít, hajnali köt valabára. Termeiben sok a vendég, törpe király fia lánya. Bóbita, bóbita alszik, elpihen őszi levélen. Két csilla őrzi az álmát, szunnyad az ág sűrűjében. Hello! Hello! Mit akartok? Józsika? Józsika 1-2? Józsika, Józsika csápol, frászkarikán hegedülnek, répa büléd alatt csendül, fancsali dob hasad ülled. Józsika, Józsika majszol, tök tuti mézzel a hagyma, sajtos epe fagyinikra, s kácsoki öntet a babra. Józsika, Józsika alszik, fortyogi kacsvasz az álma. Zöldegerek lila macskát, tömve szűszükkel a párnát. Ezzel aztán nagy sikeretek lesz az avisoknál? Én itt nem is a szövegre gyúrnék, hanem a csodálatos előadásra. Mi gyönyörű bársonyos baritonok. Bársonyos? Na jó, inkább kortbársonyos. Ha, játszani tudni kell. Mi kell leszólni minket? Van itt egy kosztolányi vers. Szeretem kosztolányt. De kit nem szeretsz? Ezt ismerem fejből. Stipi, stopi az enyém. A játék az különös. Gömbölyű és gyönyörű, csodaszép és csodajó, nyitható és csukható, gomb, gömb, gyöngy és gyűrű, bűvös kulacs gyertyalángja, színes árnyék ördöglámpa, játszom ennen életemmel, búvó... Ezen elalszanak. Ez nem kicsiknek való. Akkor mi? Mondjad! Figyelj! A játék az szögletes, dögletesen ötletes, le soha nem tehetem, éjt-nappal tekergetem, kikockázza a teret, jégkockákkal megetet. Kék és zöld, fehér és pirosló, narancsárga, sötét bordó. A színek hol elvegyülnek, hol pedig elkülönülnek. Tőlük az agyam befüled, szemem is néha kidülled. Közben így forgatom, hogy kapcsoljanak a kis ürgék. De ezek nem gyugyósok, csak ovisok. Na tessék, itt a csiribiri. Dobjuk fel! Oksa, parabola. Parabola. Antenna. Parabola, parabola, antenna. Nézzünk tévét éppen ma. Parabola, parabola, futballmeccs. Lassított gól, sípcsontrecs. Parabola, parabola, sminkreklám. Bőröt fittyent kendesz rá. Parabola, parabola, bankrabló. Lőfut, robban, légből ló. Parabola, parabola, popcsillag, rázós ritmus popcsinnak. Parabola, parabola, antenna, üllén caflag álmodba. Figyeljetek! Petőfi Sándor, anyám tyúkja. Nem. Ej, mi a könyv tyúkja? Nem, nem, először hallottam. Én is hallottam. Apám kakasa. Ó, ez se jobb. Ej, mi az ősz kakasz szaki? A szobában lakik. Megzakantán az öregem, s beengedi ide nekem. Ide repül, oda kotor, tele önnel minden bokor. Már nincs is bokor a házban, csak akkor se kell magázzam. Kukorékosz, mint egy ágyú, az agyunk is belelágyul. Mint a postás, a levelet a padló telepecsételed. Becsüld meg magad, öregem, mert hát úszni nem tudsz te sem. S a levesben kötsz ki végül, tarjod is bele kékül. Macska, téged arra intlek, ne lép túl a bizonyos szintet. A kakasnak erős a csőre, vagdos a lenyakra főre. Láttam már félszemű kandúrt, biztosítlak jól elrandult. S a harcban nem nyugodsz ki, hát atán fog agyon csapni. Na, én már unom. Megyek haza. Majd holnap kiosztjuk a verseket. Na cső! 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 Jön a nagy menő! Ma
motoros lánc, pillangók és kemény, mint a kő. Csók, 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 jönnek a macsók, kigombolting szörtelemmel állom pamacsok. Csá, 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 csáó kicsi pá, szóli, piercing, műszempilla, rajta pucsicsá. Szasz, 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 a fejem kopasz. Fülbevaló, izom, tetkó, nehogy kiakasz. Ja, folyik a pia, úgy benyomott, mint az állat döcög budira. Csá, csókja, apu kocsia, megy a banda, elnyeli a sötét éjszaka. Csá!